Hello emberek, Warrior vagyok, és most azt fogom bemutatni ebben a kicsi tutorial videóban, hogy hogyan csináljuk meg a Minecraftot, hogyha elromlik. Az elromlást úgy értem, hogy ezt írja ki. Mindjárt csak ugyanúgy bejön a Minecraft. Megjönne a Minecraft. Error. Code not create a Java Virtual Machine. Error. A fatal exception has occurred. Program will exit. Erre egyébként a Mesterem C, meg a Mariam C valahogy ezt nem érzékeli. Ezekkel lehet. De a TT-Craft-nál, a Minecraft XP-vel, a Minecraft-tal és a Minecraft-tal ugye csak a Minecraft-nak van kiírva. Azzal igen. Vagy azzal nem lehet. Mint láthatjátok, hogy be is jött. Na, ezt úgy kell megoldnunk, hogy leüljük a vezérlőt, de egyébként most nyitottam el direkt, előbb már csináltam. Itt, rendszer, ezt ki is kapcsolhatjuk egyébként. Speciális, környezeti változók. Itt, kompszeknél ugye itt van meg minden ilyen. Leírjuk, hogy alsó vonal, nagybetűvel, Java, alsó vonal, options, vagy ugye options, és ide pedig kötőjel, ugye a változó értékéhez kötőjel, nagy X, kicsi M, a többi az kicsi, csak akkor nagy, amikor azt mondom, hogy nagy X, M, X, 512 és egy nagy M a végén. Oké, ezt is leokézzük. Oké, és most már eredetileg mennie kéne. Remélem nem lesz meg ilyen gyakora baki, mint az előző felvételben. Pár másodperc, nem raktam el egy kötőjelet az X-es elé. Egyébként azért csinálom ezt a videót, mert nem láttam még magyar videót erről. Sőt, még jobban angol, csak most egyet láttam, abba oldották meg, de akik nem tudnak angol azoknak, vagy nem is szeretnek angol nézni, mert meg lehet az videót is érteni, de akkor már gondoltam, legyen róla egy magyar videó is. Be is jött, addig vártam egyet, mert lefagyott egyszer. És ugye itt van már be is van jövő minden ilyen jó dolog, ugye Minecraft. Hát mit is mondjuk róla, ennyi lett volna. Igazából ez szerintem hasznos tartalom mindenkinek, aki vele ez történt, ugye. Sokszor láttam már ilyet. Amikor csak a felső sort írja ki, akkor meg töltsétek egyébként le a javát. Akkor az lesz a baj. Mert egyszer, amikor, nem egyszer, még kb. 2 hete ezzel próbálkoztam. És ugye nekem, én kitöröltem a javát újra telepíteni, csak még újra telepítés előtt valamiért rámentem, nem tudom, hogy miért, de valamiért rámentem. Ugye csak a felső sort írtak ki. És így, ugye, úgy megnéztem a videót, és abban is azt írták, ugye angolul, hogy telepítsd a javát. Na mindegy, ennyi lett volna ez a videó, sziasztok! Ja, és a leírásban lesznek ezek a Java Options, meg ezek beírása. Akkor sziasztok!